Hello! Folytassuk János evangéliuma 6.56-tal. Aki eszi az én testemet és issza az én véremet, az én bennem marad, és én ő benne. Ahogy engem az élő Atya küldött el, és én az Atya által élek, úgy az is, aki engem eszik, élni fog én általam. Ez az a kenyér, amely a mennyből szállt le, ez nem olyan, mint amilyet atyáitok ettek, és mégis meghaltak. Aki ezt a kenyeret eszi, örökké fog élni. Ezeket a zsinagógákban mondta, amikor Kapernaumban tanított. Igazából ezt meg kell jegyezni, hogy abban az időszakban a metaforákban beszéd alap volt, tehát képletesen értettek dolgokat. És a történelem során nagyon sokan félremagyarázták, hogy az úrvacsorán valóban Jézus testét eszik és vérét iszák, holott Jézus metaforikusan beszél, csak meg kell érteni, hogy ahhoz, hogy a Bibliát valaki igazából analizálni tudja érteni, meg tudja érteni, ahhoz ismernie kell a kortárs történelmi szokásokat, a történelmi helyzeteket, milyen helyzetben mondta, milyen történelmi események vették körül, mik voltak a helyi szokások. Én tudok róla tanúbizonyságot tenni, hogy munkahelyen embereknek próbáltam például magyar szokásokat elmesélni, és egyszerűen nem értették. Nem fogták fel, hogy a magyarok miért csinálnak például ilyen dolgokat. Ezt meg azt meg amazt. Volt egy vicces esetem például, egy mennyasszonytáncot próbáltam elmagyarázni, nem is tudom, litván volt? Vagy letteknek? Egyszerűen nem értették, hogy mi az, hogy az újdonsült feleségemnek pénzt dobálok, és pénzt dobálnak az emberek, és ő táncél. Tehát ilyen dolgok. És ez a Bibliával is egyértelmű, hogy bizonyos dolgokat tényleg nehéz megérteni. Kutatni kell, le kell ásni a dolgok mélyére, és csak akkor fogjuk tudni megérteni ezeket a dolgokat. De tényleg utána kell nézni, nem szabad mindent elutasítani, csak azért, mert elolvasok valamit is, egyből nem értem meg. Nem biztos, hogy a szövegnek nincsen jelentősége. A 60. verszak így folytatódik. Tanítványai közül sokan, amikor ezt hallották, így szóltak. Kemény beszéd ez, ki hallgathatja őt? Mivel pedig Jézus jól tudta, hogy ezért zúgolódnak a tanítványai, így szólt. Így szólt hozzájuk. Ez megbotránkoztat titeket? Mi lesz, ha majd meglátjátok az emberfiát felmenni oda, ahol előzőleg volt? Valahogy itt a tanítványokat felkészítette a dolgokra, mert gondolj bele, hogy a tanítványok nem értették meg Jézust, nem értették, hogy mit is akar igazából. Hiába ott voltak az ószövetségi proféciák. A zsidók politikai messiásra vártak. Ők azt várták, hogy megszabadítja Jézus őket, vagyis a messiás megszabadítja őket a római fennhatóság alól, és egy politikailag önálló Izraelt hoz létre. De Jézus mondta, hogy az ő királysága, amikor Pilátussal beszél, fogja mondani, hogy az ő királysága nem itt van, nem földi, az ő királysága nem földi királyság, bár ő a világegyetemnek a királya. És nagyon nehezen fogták fel az emberek, még a tanítványai sem értették, hogy mit akar. És mekkora meglepetés lehetett az, amikor valójában feltámadta halálból, mikor látták, hogy felmegy a mennyben. Ezek hatalmasok. Én is tapasztaltam már egy-két dolgot meg az életemben, csodákat is láttam, de nagyon meg voltam lepődve. Úgyhogy teljesen meg lehet érteni a tanítványoknak a hozzáállását ehhez a dologhoz. Azt mondja a 63. verszakban Jézus, lélek az, aki életre kelt, a test nem használ semmit. Azok a beszédek, amelyeket én mondtam nektek, lélek és élet. De vannak közöttetek néhányan, akik nem hisznek, mert Jézus kezdettől fogva tudta, hogy kik azok, akik nem hisznek, és ki az, aki el fogja árulni őt. És így folytatja, ezért mondom nektek, senki sem jöhet hozzám, ha nem adta meg neki az Atya. Már erről is beszéltem, de itt azért azt meg kell jegyezni, hogy
hogy itt a lélek az, ami éltet. Minket is az Úrnak a lelke éltet. És vannak közöttünk olyanok, akikről ugye azt hisszük, hogy nem is az, hogy igaz keresztények, hanem valójában Jézus követői. Szerintem inkább ez a helyes megfelelő. Hogy valóban Jézus követői, de igazából csak látszólag követik Jézus, vallásoskodnak. Igazából nem követik, nem adatott meg nekik a Szentlélek hatalma, nem tudják Jézus követni a lelki dolgokban. Ugye a lelki szemeik vakok, csak vallásoskodásból követik Jézust. Gondolom megnyugvást találnak abban, hogy tartozhatnak valami közösséghez, de rengeteg van, főleg a fiatalok közében jellemző ez, hogy felnőnek a keresztény otthon, a keresztény családban, a hit az nem az ő hitük, nem tudták maguknak az ő hitük nem is szerezték meg a hitet, inkább az valami módon rájuk volt ruházva. Nem tudott megerősödni, nem volt megpróbáltatva, vagy ha meg volt próbáltatva, ugye nem volt elég erős ahhoz, hogy megerősödve jöjjenek ki a megpróbáltatás másik végén, és elvesztették a hitüket, vagy ahogy mondtam, nem is volt. Sziasztok!